Sziasztok gyerekek! Hát megdöbbentő statisztikai adatok láttak hírt a mai napokban, televízióban is mondták, az interneten is lehetett olvasni. A lényege az volt, hogy a 10 év alatt 30%-kal csökkent a magukat vallásosnak mondók aránya, és ez a legfeltűnőbb ugye a kereszténységnél, ahol például nem tudom én 5,5 millió katolikusból 3 millió 800 000 lett, tehát valami eszméletlen nagy a zsugorodás, emellett nem lehet elmenni, és nem is lehet megmagyarázni azzal, hogy másképp fogalmazták a kérdéseket, és hát bizonyos szempontból, meg a statisztikai tévedés. Itt a vak is látja, gyerekek, hogy a kereszténység beteg, méghozzá nagyon beteg. És ezt nem lehet emellett sem szemérmesen elmenni, sem álszent módon azt mondani, hogy hurrá optimizmus, hogy dehogy is, most vagyunk megújulás, és hát ott a pápa elment a börtönbe, és a rabok lábát megmosta és megcsókolta, hanem tudomásul kell venni, hogy ahogy az ateizmus is a kereszténységnek a szülötte, a kereszténységnek ez a hatalmas nagy vérvesztesége és lábadozása is valahogy a mai kereszténységnek a következménye. Na most, ahogy a betegségeket a humán orvoslásban azzal próbálják gyógyítani, hogy vesznek az illetőtől a születésekor valamiféle sejtet, vagy sejt sokaságot, vagy valamilyen kis vért leszívnak, amelyek ugye tökéletesek és teljesen egészségesek, és azt ugye félreteszik, nem tudom, mínusz 180 fokon lefagyasztják, ezeket hívják ős sejteknek, és ezeket az ős sejteket aztán a megbetegedett szervezetbe, hogyha ugye tőlem is levettek volna újszülött koromban őssejtet, még akkor nem volt ilyen, és akkor most azokat beinjekciózni, és akkor azok az őssejtek valahogy elkezdenek sokasodni, és a végén átveszik az uralmat a beteg sejtek fölött, és egészségessé teszik az embert, legalábbis ez az elve, ez a filozófiája az őssejtterápiának. Na most nekem pontosan az jutott eszembe ennek a stratégiának a kapcsán, hogy a kereszténység oly könnyen és oly egyszerűen gyógyítható, egyszerűen csak az őssejtekhez kell visszatérni, és a kereszténység őssejtje Jézus tanítása. Jézus megmondta, hogy az új bort ne töltsétek a régi tömlőbe, ne az újból szakítsatok foltot a réginek a foltozásához. Tehát eleve óvott minket attól, hogy a Héber Biblia, azaz a mai kereszténység ószövetségébe illesszük bele az övét, és ott legyen egy picinke kis részlet, amit legalábbis mennyiségében elnyom a többi. Aztán ugye hozzájönnek még a tanítványok levelei és Pál, amelyik ugye az új szövetségnek az a 63%-át teszi ki, és még a tanítványok levelei, és akkor itt ott az egészben hát egy minimális kis részlet ugye Jézus tanítása, hanem ahhoz kell visszatérni, Jézus tanításával kell beoltani a kereszténységet, és Jézus tanításához kell tartani magunkat, azt kell rágni, azt kell megnézni, hogy ugye abból mit tudunk a napi életünkbe átültetni, és nem a 10 parancsolatot, és nem a profétáknak az egyébként nagyon érdekes és hasznos tanításait olvasgatni, és nem ugye Pál tanítása alapján fölépíteni az életünket. Nagyon szép, abból is lehet nagyon sokat tanulni, de Jézus tanítása az őssejt, és én azt szeretném, ha Jézus őssejtjeivel gyógyulna meg a kereszténység. Jobbulást mindenkinek! Sziasztok, gyerekek!